A rovatot támogatta a Hotel Silvanus Visegrád. Sziasztok, Várnai László vagyok, és ez pedig itt a Mystery Box. És hogy miről szól a Mystery Box? Arról, hogy kapok egy boxot, amiben random alapanyagok vannak, és ezekből fogok nektek pizzát készíteni. És most nézzük meg, hogy mit rejt a dobozunk. Hát, azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy édes pizza lesz, mert ugyanis van itt benne kakaópor, szilva, banán, mandula, csokoládé, sok szilva, még több szilva, mogyorókrém, méz, porcukor, őrölt kardamon és gumicukor, májvacukor igazából. Valahogy rá fogom tenni a pizzánkra. Most pedig azt gondoltam, hogy egy pizza frittát fogok csinálni, egy édes pizza frittát, minden alapanyagot fel fogok rá használni. A pizza fritta egy nápoly vagy szicíliai eredetű olajban sütött pizzatészta, annyiban különbözik a többitől, hogy ebbe egy pici cukrot is raknak, olajba kisütik, van kétfajta verziója, van egy töltött, amit összehajtunk, mint egy kálcónét, majd kinyújtjuk, beletesszük a burátát, beletesszük a sonkát, rukkolát, ricottát, bármilyen tölteléket, és ráteszünk még egyet, kisütjük olajba. Aztán van olyan verzió, hogy csak megsütjük, mint egy magyar lángost, és arra tesszük rá az vagy édes, vagy a sós feltéteket. Én most azt a verziót fogom nektek elkészíteni, ami már ismerős lehet, úgy fog kinézni, mint egy lángos, arra fogjuk rátenni a gyümölcsöket, a mogyorókrémet, a májvacukrot, és most az első lépés az, hogy elkezdem az olajat melegíteni itt a sütőnkön, utána beletesszük a pizzatésztát, szépen locsolgatjuk, kivesszük, és mehetnek rá a friss alapanyagok. És az első lépésünk az, hogy csinálok egy kardamonos szilva ragut, amit majd rá fogunk tenni a pizza frittánkra. Imádom a szilvát, imádom a kardamont, ezért fogom egy pici mézzel összekaramellizálni az egészet, porcukorral, lájmmal ízesítem, és nagyon-nagyon szuper, nagyon finom. És akkor elkezdem feldolgozni itt a szilvánkat. Ez az egész ötlet, a kardamon és a szilva találkozása véletlenül jött, kísérleteztem, és valahogy rájöttem, hogy ez nagyon passzol egymáshoz. Használhatjátok kacsamájhoz, libamájhoz, sós, édes verzióba, mindenhogy, egyszerűen, hidegen, melegen, de a legjobb verzió szerintem, hogyha egy picit lekaramellizáljátok, beleteszitek a cukrot, a serpenyőbe, beleteszitek a szilvát, lehet őrölt, és lehet egész is, csak az egész akkor le kell porítani, vagy belefőzni az egészbe, és utána kiszedni. Ezt tényleg szívből ajánlom mindenkinek, próbáljátok ki otthon, mert nagyon-nagyon finom. Az nagyon fontos lépés, hogy miután felfőztétek, beleteszitek a kardamont, beízesítitek, leturmixoljátok utána, és utána átszűritek szőrszitán, vagy legfinomabb szűrőn, ami csak létezik otthon, hogy egy finom selymes mártást kapjunk, amit kihűtünk, és hidegen a legfinomabb. De én most nem ezt a verziót fogom elkészíteni nektek, hanem egy kis mézen, cukron, lájmmal, kardamonnal lekaramellizálom a szilvát, és ez lesz a pizza frittának az alapja. Első lépésként beleteszem a porcukrot, mert most porcukrot kaptam, de kristálycukorral, vaníliás cukorral, barna cukorral is csinálhatjátok otthon. És közepes hőmérsékleten elkezdem karamellizálni. Kaptam mézet is, azt a végén fogom rácsorgatni, majd rádobom a szilvánkat, amikor már egy picit megbarnult a cukor, mert a szilvának is elég nagy a cukortartalma, ezért
végül is cukor nélkül is csinálhatjátok. És akkor ilyen közepes hőmérsékleten szépen hagyjuk egy picit rotyogni, ki fogja majd ereszteni itt a levét. Amúgy úgy is készíthetitek, hogy megcsináljátok ezt az egész ragut, leturmixoljátok, átszűritek, és utána még tesztek bele szilvákat, hogy ilyen rusztikus legyen az egész. Nekem az a kedvencem. Nagyon jól érzem magam ebbe a gyönyörű szép napsütésbe. Visszajöttek azok az emlékeim, nagyon sokat dolgoztam a Balatonon, itt is van mellettem egy nagy medence, lehet, hogy mindjárt beleugrok, ahogy megcsináltam ezt a pizza frittát nektek, mártózok egyet. Imádom ezt a nyári feelinget, ahogy csicseregnek a madarak, ahogy itt van mögöttem a kemence. Erről szól a gasztronómia, imádom ezt csinálni, imádok a szabadba lenni, a szabadba főzni a legjobb. Ebbe az időbe, ebbe a gyönyörű szép időbe azt tudom javasolni, mindenki, aki megteheti, menjen ki a kertbe, teljesen másod főzni, mint bent a konyhába. Ebbe a nyári hőségben mindenkinek ezt tudom ajánlani. Az nagyon fontos, hogy én most egy keményebb szilvát kaptam, rá fogok segíteni egy kis vízzel, hogy elinduljon az a folyamat, amit én szeretnék, hogy egy picit kenhető állaga legyen, vagy egy picit legyen juicy. Ha puha szilvát kapunk, ezt a finom lédús szilvát, akkor nem kell természetesen. Következő lépésünk az, elkészült a szilvánk, megszórjuk zöld por kardamonnal, van fekete, van zöld, én a feketét szeretem jobban, de most zöldet kaptam, meg fogom vele szórni, csurgatok rá egy kis mézet, és félre rakom. A kardamont nagyon szeretem, jellegzetes íze van, nem hasonlít semmihez, a legjobb verzió az, amikor tudjátok, lepirítjátok serpenyőbe, és utána mozsárba összetöritek, akkor a legfinomabb. De az van, hogy ez most elkészült, és akkor ezt félre rakjuk. Most pedig a következő lépésünk, fölraktam egy lábost, tettem bele 3 liter olajat, és ezt elkezdem hevíteni durván ilyen 180 fokig, mint egy fritút, mint egy olajsütőt otthon, és ebbe fogom megsütni a pizzatésztánkat, ezt a pizza frittát. Kétfajta verziója van, említettem. Ugye én most azt a verziót fogom nektek elkészíteni, ami nem töltött, hanem úgy fogjuk megsütni, mint egy lángos tésztát. Kijön az olajunkból, lecsöpögtetjük, rátesszük a feltéteket, meghintjük friss porcukorral, rátesszük a mandulát, rátesszük a szilvaragunkat, és felépítjük szépen a pizza frittát. Édes pizza frittát, nagyon fontos. Közben itt megnézem a többi alapanyagot. Ez a mandula nagyon finom. Igaz, hogy sós, de szerintem ki fogja egészíteni az édes ízt ez a sós mandula. Kifejezetten örülök, hogy egészbe kaptam a mandulát, mert így úgy teszem rá, olyan darabokra vágom, ahogyan én szeretném. Le is piríthatom, össze is törhetem, teltem rá egészbe. Ez csak az én kreativitásom, és a ti kreativitásotokon múlik otthon. Mindeközben, amíg melegszik az olajunk, addig előkészítem itt a banánt, mert ezt is rá kell rakjam a pizzánkra, mivel benne volt a boxba. Most nem karikára vágom, mert gondolom mindenki karikára vágná, hanem én fel fogom kockázni. Közben ellenőrizzük a hőfokot. Amúgy tetszenek az alapanyagok, ebből egy finom fritta fog készülni. Meglepetés ez a cukorka, de szerintem ez is nagyon jól fog rajta mutatni, és az eddigi adásokban nem csináltunk édes pizzát, szóval hajrá, csináljátok ti is velem. Felkockáztok a banánt, és utána a mandulát, 2-3-at vágunk rajta, úgy fogom én rátenni, de egészbe is rátehetitek, ahogy éppen ti szeretnétek. Ez egyébként jól működik kesúdióval, pisztáciával, bármilyen maggal próbáljátok ki. Az a lényeg, hogy nektek, a ti ízléseteknek megfelelően készítsétek el ezt az egészet. Itt van a pizzatésztánk. Egy kis cukor is került a dagasztásba. Csinálhatjátok úgy is, hogy kiteszitek, megtöltitek, ráhagyjátok mindegy calzonét, beleteszitek a frittát az olajba, kiveszitek, kettévágjátok, tehettek rá mindent, epret, tejszínhabot, mascarponét, amit csak szeretnétek. Van olyan verzió is, hogy egy picit kinyújtjátok, belepakoltok mindent, édeset, sósat, burrátát, buffalát, pármai sonkát, kottót, rukkolát, ráteszitek a következőt, és úgy sütöttek meg. Olyat is láttam nápolyi körutazásom során,
hogy mindezt édes verzióban. Most ezt az édeset fogom megcsinálni. Úgy fogom készíteni, mint egy lángost. Én most ezt a verziót készítem el, beleteszem, kiveszem, rákenem a mogyorókrémet, ráteszem a kardamonos szilvát, ráteszem a gumicukrunkat, a mandulánkat, a kakaót, a csokit, szerintem bomba lesz az összhatás. Ha mindenképpen kell egy kis nyújtás segítő, akkor maximum olajat használjatok, sima étolajat. Amíg itt melegszik az olajunk, amíg itt kell egy picit a tésztácskánk, addig sütök bazsalikom chipset, az nagyon megy az édeshez. Ezeket a chipseket, ezeket a sült chipseket úgy tudjátok elérni a leggyorsabban, hogy forró serpenyőbe, forró olajba bedobjátok, 10-20 másodpercre, mert különben elveszíti a színét és barna lesz. Kivesszük, lecsöpögtetjük, és friss ropogós lesz. Itt van a pizzatésztánk, nyújthatjátok bárhogy, így is kihúzogathatjátok az asztalon egy kis olaj segítségével, úgy is nyújthatjátok, mint a nagyi, itt kézbe, a levegőbe, teljesen mindegy, ez egy olasz street food. Az a lényeg, hogy a végeredmény jó legyen, finom legyen, ropogós legyen, és kész. Most pedig kiszedtük, leítattuk, nagyon fontos, hogy ne ázzon, ne tucsogjon az olajba, és következzen a feltétezés. Elkezdem feltétezni, teszek rá mogyorókrémet, előkerül mindeközben a kardamonos szilvánk, úgy is lehet, hogy szétvágjátok előtte, akár ollóval, akár pizzavágóval, sokfajta verzió létezik. Ha szétvágjátok előtte, akkor mindegyiket külön-külön meg kell kenni, ha meg utána szeretnétek szétvágni, akkor az egészre kenjük. Következik a banán. A banán csak nyugodtan szórjátok rá. Így. Aztán ráteszem a szilvánkat, rászórjuk a mandulát. Igazi kalóriabomba. Fogyókúrásoknak nem ajánlom. És akkor következzenek ezek a nagy pillecukrok. Szét is vághatjátok, én most nem fogom, mert nagyon jól néz ki így egybe. Étcsoki, nagyon finom. Picit így megtörjük. Nem baj, hogyha ráharap és roppanás. Van roppanás. És akkor legvégén, amit itt improvizáltunk, bazsalikom chipseket rátesszük szépen. Ad neki egy kis ropogóságot és színt is. Jó, van itt egy kis porcukrunk, hogyha nem lenne elég kalória, nem lenne elég édes, akkor még így adok neki. Szóval elkészült itt a pizzánk, áthúzzuk ide, megnyessük, kóstoljuk meg, hogy milyen lett. Megpróbálok úgy vágni, hogy minden részből tudjak harapni. Úgyni. Kis bazsalikom chips is rajta legyen. Szerintem ez bomba jó. Figyelj! Ez a cukor is jó rajta. Nagyon jó. Figyeljetek, ezt ki kell próbáljátok. Még egy pici lime-ot tennék rá, hogy kompenzálja ezt a sok édeset. Nagyon összhangban van az egész pizza. Jól állnak ki ez a kis pillecukor, a bazsalikom chips is, a mogyorókrém, csoki, banán, kardamonos szilvasz. Mindig is a kedvencem volt. Tartsatok velünk a jövő héten is. Sziasztok! A rovatot támogatta a Hotel Silvanus Visegrád. A műsor támogatója a Neckermann.
A műsor támogatója a Staropramen. A műsor támogatója a Casa Rinaldi. A műsor támogatta a Hotel Silvanus Visegrád. A műsor támogatta a TC Sport Travel.